Ezeknek egy meghatározott százaléka magát nem magyarnak vallja. Más nemzetiséghez tartozónak vallja magát különböző felmérések, népszámlálási adatok szerint. Viszont, és ez az alapját képezi annak az alkotmányos rendnek, amely létrehozza az országgyűlést, amelynek alapján mi ide kerülünk, hogy ezek a személyek legyenek horvát nemzetiségűek, cigány nemzetiségűek, vagy más egyébként elismert nemzetiséghez tartozó személyek, ezek egyenjogú morális személyei, tagjai a magyar társadalomnak. Nem arról van szó, hogy ők különbek lennének, ezt szerintem senki nem is állította. Egyenjogúak. Nem, ez nem ezt állítja. Arról, azzal kell számot vetni, és megint csak jó példa a határon túlélő magyaroknak a helyzete, hogy egy olyan személy, aki egyébként egyfelől egyenjogú, az egyenjogúságából következik az, hogy önnel, velem, mindannyiunkkal egyenjogúan tudja magát kifejezni. Mindegyikőjüket, mindannyiunkat egyenjogúan illet meg az identitás választás és az identitás kifejezés szabadsága. Ha elfogadjuk azt, hogy ebből az egyenlőségből az következik, hogy mindenkinek egyenlő joga van ahhoz, hogy a saját hagyományait, ápolját tovább örökítse az utódaira, akkor számot kell vetnünk azzal a helyzettel is, hogy egy kisebbség, amelyik ráadásul, hangsúlyozom, egy nagyon erős asszimilációs nyomásnak van kitéve, és nem azért feltétlenül, amiért mondjuk Ukrajnában, Kárpátalján a magyarok ki vannak téve, tehát nem adminisztratív okokból, hanem egész egyszerűen a kicsinység okán és a szétszórtság okán. Ahhoz, hogy ezek az emberek meg tudják őrizni az identitás választás és az identitás kifejezés szabadságát, ezeket az embereket előnybe kell részesítenünk. Ez ugyanolyan pozitív diszkrimináció, ha úgy tetszik, előnybe részesítés, amiért talán legalábbis eddig még nem hallottam, talán nem vitatott az, hogy a fogyatékkal élő személyeket is különböző tekintetben, de előnyben kell részesíteni a Magyar Országgyűlésnek. Arról van szó, hogy azok a személyek, akik különböző dimenzióban, én nem azt mondtam, hogy teljesen analóg helyzetről van szó, egy szempontból viszont él az összehasonlítás, hogy azok a személyek, akik különböző okokból, vagy azért, mert a kulturális identitásuk van kisebbségben, és egész egyszerűen objektíven nincsenek abban a helyzetben, hogy ugyanúgy megőrizzék és átörökítsék a saját identitásukat, mint ahogyan ön vagy más ebben a helyzetben van ebben az országgyűlésben. Ezeket az embereket épp úgy előnybe kell részesítenünk, mint azokat a személyeket, akik mondjuk testi fogyatékosság, valamilyen más szempontból hátrányt szenvednek el, és ehhez meg kell tudnunk adni azokat az eszközöket, amik mégis egyenjogú szereplőivé tehetik őket a politikai közösségnek. Tehát ez azt gondolom a morális érvelés amellett, hogy részesítsük pozitív diszkriminációban azokat a csoportokat, azokat a társadalmi csoportokat, akik hordozói egy-egy nemzetiségi kultúrának, és ráadásul az az érvelés, hogy ez elvenne a határon túlélő magyarok támogatásából azért fals, mert a magyar költségvetés egyébként 20 éve és szintén alkotmányos kötelezettségnek elegettéve nagyon komoly támogatásba részesíti, ez ugye ciklusonként változó mértékben a külhoni magyarság kulturális tevékenységét, komoly támogatásban részesíti a külhoni magyarságot annak érdekében, hogy adott esetben adminisztratív nyomásoknak ellenállva meg tudja őrizni nyelvét, kultúráját. És szeretnék végezetül utalni arra, hogy akkor gondolom, vagy legalábbis sejtve az önök logikáját, nyilván azzal érvelnek szemben, amikor itt a határon túli magyarokra hivatkozunk, vagy hivatkoztunk az elmúlt percekben, hogy a határon túlélő magyarok ugye nem önszántukból kerültek határon túlra, és Trianon miatt kerültek el a magyar államtól. Szeretném felhívni a figyelmüket arra, hogy élnek határon túlélő magyarok olyan országokban, olyan területeken is, amik nem voltak a magyar korona részei. Gondolok itt azokra a magyarokra, akik mondjuk bármilyen kevesen is vannak, akik Csehországban, Észtországban, vagy Ukrajnának azon a területein élnek, amik nem tartoztak a magyar korona alá, és mégis
ezeknek az embereknek a számára is fontos az, hogy a kulturális identitásukat egy elenyésző kisebbségként az adott társadalomban megőrizhessék. Ezek a személyek is joggal tartanak igényt arra, hogy az ő kisebbségi kultúrájukat az adott állam támogassa, és természetesen ezeknek a közösségeknek a kultúráját is nagyon helyesen a magyar állam támogatja 20 éve. Úgyhogy én ezért nagyon szépen kérném önöket arra, hogy azt a felfogást, vagy azt a kommunikációt, ami mintegy szembeállítja a többségi kultúra megőrzését, védelmét, a kisebbségi kultúra támogatásával, pozitív diszkriminációjával, ezt én azt gondolom, hogy nyugodtan félre lehetne tenni. Köszönöm szépen! Normál szót kérő bejelentkezünk nincsen, viszont kétperces szót hárman is kértek a Jobbik frakciójából. Elsőként Pörzse Sándor képviselő úr, tessék parancsolni. Köszönöm a szót, elnök úr. Schiffer András morális megközelítésére egy dolog jut eszembe, hogyha már morálról beszélünk, azért mint az ön egyik frakciótársa engem lélegeztetőgépre akart kapcsolni. Szeretném megkérdezni, hogy ezt hogy értelmezzem. Miután ugye Lendva Ildikó elhíresült, szerintem igen ócska hasonlatára utaltam, amikor Novák előtt fizetését húztuk itt elő, tehát teljesen nyilvánvaló volt. Tehát szeretném megkérdezni, a morálról beszélünk, ez hogy minősül? Tehát, mert én önnel ellentétben életem nagy részét például futballöltözőben töltöttem, csak azért mondom, mert szeret mindig a futballal példálozni. Tehát ott például ezt a megjegyzést nem merte volna megtenni, csak itt sunyi módon a hátam mögül a parlamentben. De meghallgatom, nem is vagyok kíváncsi a véleménye, hanem a frakcióvezető úrnak vagyok a kíváncsi a véleményére, hogyha moráról beszélünk, akkor ezt hogy értelmezzem? Általános vitában roppant nehéz tartani a ház munkatempóját úgy, hogy az se a személyeskedésbe, se pedig valami egészen más területekre ne tévedjen. Az a kérdésem a képviselő urakhoz és hölgyekhez természetesen, hogy igyekezzenek ezt tartani. Minden esetre közben egy ügyrendi jelentkezünk is van, Kukureli Endre képviselő az LMP részéről. Kérem, hogy először a ügyrendi javaslatát tegye meg, hogy utána egy percben, hogy utána arról tudjak dönteni, hogy egyáltalán a ház érdemben tud-e foglalkozni az ügyrendi javaslattal. Képviselő úr, parancsoljon. Elnézést kérek. Köszönöm. Kétperces szót kért Balczó Zoltán képviselő úr, alelnök úr Jobbik részéről. Köszönöm a szót. Nem kétlem, hogy Schiffer képviselő úr jó szándékkal akart szólni. Jó szándékkal akart szólni a Jobbikról, csak tévesen ismeri a felfogását. Néhány dolgot hagy szögezzek le. A Jobbik nem homogén nemzetállamról beszél. A Jobbik magyarság kifejezésében természetesen benne vannak a velünk élő nemzetiségek, mindenkit beleértve. Amerika nagyon büszke a népek olvasztó tégeire, ez a Kárpát-medence sokkal inkább így van. Magyar az, aki annak vallja, érzi magát, magyar az, akinek a himnusz jelent valamit, akinek nem nincs összecsomagolt bőröngye, hogyha rosszabb a helyzet, bármikor távozzon innen. Magyar az, aki az érzelmek mellett a kötelezettségeket is vállalja. Magyarságot erősíti a sváb és egyéb nemzetek kultúrája. A Jobbikban és annak idején a Magyar Gárda alapító egyesületében német kisebbségi önkormányzati tagok is vannak. Természetes, hogy ebben a fogalomban értjük ezt. Amikor arról beszélt, kicsit keverte a dolgokat, hogy amikor egy fogyatékkal élő, mozgássérült, hát természetes, hogy nem várjuk el tőle, hogy ugyanazon a lépcsőn jöjjön föl, mint ahol az épp, tehát a minden szempontból megnyilvánuló pozitív diszkriminációra szükség van. Ugyanígy beszéltünk a cigányság oktatásáról is természetesen. És annyit hadd tegyek hozzá, hogy amikor a határon túli magyarokról beszélünk, én rendkívül elégedett lennék azzal, ha például Romániában az ott élő magyar kisebbség azokat a jogokat közösségi kultúrájának a megéléséhez állami szinten támogatva pontosan megkapná,
amit a románság megkap állami szinten, azért, hogy ezt a kultúrát ápolni tudja, így tekintjük mi is értéknek minden nemzeti kultúrát, azzal a kiegészítéssel, ami itt elhangzott. Köszönöm. Két perces hozzászólásra megadom a lehetőséget Hegedűs Tamás képviselő úrnak. Jobbik. Elnök úr, köszönöm a szót. És én úgy érzem, hogy lassan elérkezünk ahhoz a ponthoz, hogy egyetértés van, és most már innentől kezdve csak az érvek ismétlődnek egymás után. És Schiffer András és Balczó Zoltán képviselő társaim nagyjából szinte egy végszót fogalmaztak meg, és ezekkel együtt úgy érzem, hogy kerek a kép. Tehát ezt fogadjuk el egymástól, hogy egyfelől senki nem vitatja az egyenjogúságot, senki nem vitatja azt a magyarországi nemzetiségek és etnikumok hagyományőrzésének a fontosságát, mint ahogy azt sem vitassa, kérem senki, hogy amikor mi a pozitív diszkriminációt vitatjuk, akkor ezzel ezt a jogot vitatnánk el. Senki nem vitatta azt, hogy támogatni kell például ezeket az intézményeket. Ugyanis a pozitív diszkriminációról szóló vita az ennél sokkal általánosabb és messzemenőbb az Amerikai Egyesült Államoktól kezdve szerte a világon. Tehát én úgy gondolom, hogy itt most már mindenki minden érvet elmondott. Én nem tudom, szabad egyet képviselőként javasolnom, de talán hasznosabb lenne tovább lépni, hogyha több ilyen inger nincs hozzászólásra. Köszönöm. Képviselő úr, én örömmel, de önök két perceznek, nem én, úgyhogy még egy két perces a Jobbik részéről. Hagyjam meg a szót Szávai István képviselő úrnak, ugyancsak két perces. Nem akartam most már visszamondani. Három rövid egymondatos megjegyzés szabadjon, amit szeretnék hangsúlyozni. Ebbe a parlamentben az itt jelenlévő pártok közül egyedül a Jobbik programja foglalkozott legalább valamilyen szinten, és foglalkoztunk a programunkban a hazai nemzetiségi kisebbségekkel. Se önök a programjukban egy mondatot erről a témáról nem vesztegettek, ez az egyik. A másik, azt hiszem, hogy itt egy idő után már inkább átcsúsztunk egy olyan témát, nem csak konkrét ügyről beszélgettünk, hanem egy olyan áthatolhatatlan ideológiai problémát kívántunk itt feloldani, hogy a pozitív diszkrimináció fogalma, mint olyan már függetlenül adta, hogy miről van szó, az egyáltalán jó vagy nem jó. Úgyhogy ebben a szempontból örülök, hogy valamiféle nyugvópontra került végül a vita. És egy harmadik megjegyzésem azért, hagyd legyen itt a szocialista, kedves szocialista képviselőt, illetve az egy darab Józsa képviselő úrnak, aki most valahogy próbálja a frakció becsületét menteni. Akkor, amikor önök itt lelkesen tapsikoltak, amikor olyan felszólások hangzottak el, hogy amikor a Jobbik szóvá tette a határon túl magyar kultúrának a támogatását, illetve ennek a szükségességét is, önök a 8 éves kormányzásuk alatt nem tartották szükségesnek azt, hogy mondjuk az ukrán állam fele lobbizzanak, és az ukrán állam irányába valamilyen nyomást gyakoroljanak arra, hogy az egyetlen, hát igen, nem sok eredménye lett ennek, képviselő úr, hogy az egyetlen kárpátaljai magyar, illetve ukrajnai magyar színház, a Beregszászi és Gyula Nemzeti Színház kapjon ukrán állami támogatást. Kétségkívül igaz, még mert a két perces gombot nyomja Józsa képviselő, hogy a magyar állam az önök jó voltából is támogatta a színházat épp annyival, hogy a működés képességet meg tudja őrizni, de egészen tavalyig, ameddig egy csellen nem nevezték át a színházat megyei színházzá Beregszászon, az ukrán állam a kárpátaljai magyar színjátszást egy fillérrel sem támogatta, és önök 8 év alatt ezért túl sokat nem tettek. Köszönöm szépen. Józsa István képviselő úr, két-két perces szót, MSZP. Nem a folyosón akarom, mert a parlamenti demokrácia része. Nagyon örülök, hogy képviselőtársam elmondta a kulcs szót. Szóval a hivatalos tárgyalásaink eredménye volt, hogy azt a javaslatot kaptuk, hogy nevezzék megyei színháznak, és akkor megoldható a probléma. Tehát lehet okosan, eredményesen és lehet hangzatosan támogatni a határon kívüli testvéreinket. Én azt hiszem, hogy osszuk meg egymással egy nemzet tagjaiként a tapasztalatainkat, és akkor a határon kívülieket is okosabban tudjuk támogatni. Egyébként 136 elektronikus e-végpont működik műholdon keresztül. Szóval van néhány olyan dolog, ami a mai kultúrának megfelelő, és olyan lehetőséget biztosít a határon